Forró kemencét, üres vékám vagabonát, árva kezembe parolát. Lámpámba lángot ne keljen, korán az ágyra hevernem. Kérdésre választ ő küldjön, hogy hitem széllyel ne dűljön. Adjon az Isten fényeket, temetők helyett életet. Nekem a kérés nagy szégyen, adjon úgy is, ha nem kérem. Nem igaz, hogy nem lehet bátor, édes beszédre szánt. Ha miattad oly áhítat bársonyos úrról, hogy sértetten az északi csillag elfordul fejemtől csikorogon. És íme, ha én vagyok én, ha vérem, ha lehelletem újra enyém, átbogas gímként karácsonyian megindult hozzád az élet. Ajánlom lármátlan iramát kitárt kapuidnak. Ajánlom a káprázatot, mert a havakba lezuhanó nap lázbábjaival telepillogom ágabogát. Tört, se revolvert nem kötök rá. Lerontottam régen dühöm címerét. Csak jó emlékből kovolt cicomát küldök. Ajánlom nyaram inait, remek ölelésre a sugallatot, nagyfejű rózsám egy puli haját. Ajánlom neked földrengéses arcon egy megmenekült mosolyát. Létem, ha végleg lemerült, ki imád tücsök hegedűt? Lángot ki lehelderes ágra, ki feszül föl a szivárványra? Láthantú mezővé a sziklacsípőket kiöleli sírva? Ki becész falban megerett hajakat, verőereket, s dúlt hiteknek kicsoda állít káromkodásból katedrálist? Létem, ha végleg lemerült, kirettenti a keselyüt, s kiviszi át fogában tartva a szerelmet a túlsó partra. Adjon az Isten szerencsét, szerelmet, forró kemencét, üres vékámba gabonát, árva kezembe parolát, lámpámba lángot. Ne kelljen korán az ágyra hevernem. Kérdésre választ ő küldjön, hogy hitem széllyel ne dűljön. Adjon az Isten fényeket, temetők helyett életet. Nekem a kérés nagy szégyen, adjon úgy is, ha nem kérem.
mosdéban, fáradt vándorbaktató hóban, szép karácsony, vezesd a tájon, fáradt vándor utat találjon. Mézes bábúring a fa ágán, jászol mellett véget a bárány, gyújtsunk gyertyát itt a karácsony, fáradt vándor utat találjon. Lassan megmozdult, átfagyott tagjait dörzsölgette. Gondolataiban a régmúlt karácsonyok emlékei kavarogtak. A meghitt gyerekkori karácsonyok, amikor a nagy barna mackót vagy a villanyvonatot kapta. A későbbi éveken, amikor már felnőttként saját családjával ünnepelt. A kislánya földön túli boldogsága a játékbaba vagy a baba bútornáttán. Istenem, hogy tudott örülni, és mennyire szeretett hozzábújni? Gondolta a férfi.
mennyire apás volt. Már régóta nem várta a karácsonyokat, sőt, egy idő óta egyenesen gyűlölte. A válása utáni magányos karácsonyokra sem szívesen gondolt. Amióta pedig az utcán tengette életét, gyűlölt minden ünnepet. Ez a 6. karácsony, amit hajléktalanként az utcán élt meg, és számára csak az emlékek maradtak. A telet nem szerette a hideg miatt, a többi évszakok elfogadhatóvá váltak. A lényeg, hogy legyen egy kis ennivaló, és néha-néha valami innivaló. Az ital, az jó. Elbúrít, és segít elfeledtetni a kilátástalan helyzetet. Ismét érezte a csontokig hatoló hideget. Felnézett az égre, és úgy gondolta, 10-11 között lehet az idő. Elhatározta, hogy minden ellenérzését félretéve elmegy a menhelyre ebédelni. Nem szerette a menhelyet. Nem tudta meghatározni az okát, de nem szerette. A menhelyen jó meleg, néhány ismerős sorstárs barátságos köszöntése, és ünnepinek éppen nem nevezhető ebéd fogadta. Megszokta a szám kivetettek és megvetettek életét. Először még zavarta egy-egy szánakozó adomány elfogadása, mára azonban a teljes közönyösség és beletűrődés vált az élet szemléletévé. Az ebédosztó, mikor rákerült a sor, megkérdezte, tegnap este miért nem jött, hiszen sült hús volt, és még egy szelet sütemény is. A férfi csak megrántotta a vállát, de nem válaszolt. Az ebédosztó, mint egy kárpótlású, 2 kemény tojást adott a főzelék mellé. A leves meleg és sós volt. Más jót nem igazán lehetett elmondani az ételről. A főzelék íztelen volt, ráadásul nem is szerette. De meg kell lenni, mert szüksége van az energiára. A férfi lassan evett, és minden falatot jól megrágott. Nem volt miért sietni. Régóta nem volt miért sietni. A 2 tojást a végére hagyta, majd gondolva a holnapra is, csak az egyiket ette meg. Amikor kifelé indult, meglátta a menhely vezetőjét. Nem akart vele találkozni, mert tudta, hogy megint rákezdi, hogy miért az utcán tölti az éjszakát. Szerencséje volt, mert megállították a menhely vezetőjét. A férfi kihasználva a helyzetet, gyorsan távozott. Az utcán csoszogva megindult a körút felé. Azt gondolta, karácsony lévén az emberek talán alakozóbbak. A szokott helyére ment. Igaz, nem a legjobb hely volt a körúton, de néha egészen jó kis pénz összejött. A forgalom hullámzó, de inkább gyér volt. Ennek megfelelően a kocsiból kinyújtott forintok is igen kevés összeget adtak ki. Már sötétedni kezdett, és alig több mint 400 forint gyűlt össze. Megvárom, amíg teljesen besötétedik, gondolta a férfi. Azután elmegyek. Sok jó már úgy sem lesz. Ahogy csoszogott a kocsik között, látta, hogy a következő autó ablaka leereszkedik, és egy kéz az alamizsnát nyújtja. Oda csoszogott, hogy elvegye a pénzt. A férfi és a sofőrülésen ülő nő tekintete egyszerre találkoztak. Mindketten megkövülve nézték a másikat. Apa? Csúszott ki önkéntelen a nő száján a kérdés. Kislányom, dadogta a férfi zavartan. A lámpa zöldre váltott, de a nő nem indult el. A két ember zavartan, megmerevedve nézte egymást. Anya, miért nem indulsz már? Csivitelte a hátsó ülésen ülő aranyszőkehajú kisfiú. A hátsó kocsik előbb bősz dudálásba kezdte, majd szép sorban kikerülték a zöld lámpánál vesztegülő kocsit. A nő visszarakta a fénypénzt a tárcájába, hosszasan kotorászott benne, majd a férfi kezébe nyomott 2 papírbankót. Az ismét zöldre váltó lámpánál visító kerekekkel indítva vadul elszáguldott az autó. A férfi a kezében lévő 2 darab 5000-es nézte, és szeme megtelt könnyel. Először könnyezett, amióta az utcán él, és először érezte, hogy megalázta. Thank you.
vagy el. Nincs múlt, nincs esély nélküled. Nincs társ, nincs tét nélkülem. Ne hívj el, ne üzd el, s ne menj el. Kellő mélységben és intenzitással. Ezért sokat tévedünk és mulasztunk. Thank you.
Véletlen könnyekért
hiszen erre vártunk, s ma újra összegyűltünk. Hogy egy évben egyszer boldogok legyünk. Itt állnak körben a gyermekek, kiáltanunk ezért nem lehet. Miért zavarnánk, mondd mi meg ezt a legszentebb ünnepet. Legyen ünnep az égben és ünnep a földön, már engem még nem értek el. Pedig égtek a gyertyák, s a könnyem kicsordul. Miért? Miért nem lehetsz itt közel? Lehet ünnep az égben és ünnep a földön, messze vagy, de miért lekel? S ahogy égtek a fények, én is elégek, ha nem lehet. Miért nem lehetsz itt közel? Legyen ünnep az égben és ünnep a földön, már engem rég nem értek el. Pedig égnek a gyertyák, s a könnyem kicsordul. Miért? Miért nem lehetsz itt közel? Lehet ünnep az égben és ünnep a földön, messze vagy, de értek el. Ahogy égnek a fények, én is elégek, ha nem lehetsz. Miért nem lehetsz most közel? Thank you.
ritka becek sejem szalagját. Most együtt bontjuk fel. A számlát úgysem veszíthetjük el, most mégis rejtsük el. S mint szelít kéz, a lázas gyermek forró homlokán, vagy rossz álom, ha felriaszt és oda bújsz hozzám. Olyan jó, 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 de mondd, hány perc az ünnep. A békem nehogy végleg elfelejtsd, üzen, hogy létezik. Mondd meglepen, ha átnyújtom neked az ünnep perceit. Félre kapcsolt csengetés, a drága hangot vársz, vagy régi zsebben maradt pénz, mit szűk napon találsz. Olyan jó, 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 de mondd, mit ér az ünnep. Ó, mondd, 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 mondd. Meddig tart? Szent karácsony beköszöntött, bombázatos ruhát öltött. Oly szaporán, mint a zápor, ezer csillag hullott váron. Örömkönnyek hullnak egyre, s potyannak a kis kezedre. Fenyőfánkat körbeálljuk, és egymásnak azt kívánjuk. Szép este minden fénye, adjon erőt az új évre. Minden napja legyen ünnep, melegesse kis szépünket. S mint szelít kéz, a lázas gyermek forró homlokán, vagy rossz álom, ha felriaszt és oda bújsz hozzám. Olyan jó, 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 de mond, hány perc az ünnep? Ó, mondd, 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 meddig tart.
vizé. Hallom a hangzenét, és látom az égbolt hulló csillagát. Mint közönyös idegen, úgy érzem a végtelen. Valahol egy gyermek sír, és semmi se jó, ami hír. Oly sok a szenvedés, a jó indulat kevés, az ostobasággal szemben védtelen. Világra jövünk valahol, és az élet néha pokol. Ha valahol létezel, mondd, miért tűröd el. Végé vagy, Uram, kérlek, a háború szívem meg. Végét és reménységet a megszületendő gyereknek. Miért kell, hogy így legyen, ó Istenem? Mennyi a szenvedés, és a segítség kevés, ha valahol létezel, mondd, miért?